Nem lett, mégse lett belőlem angyalka, tollsöprű szárnyú, sztaniol, glóriás, gyolcsbendelyes, hercig kicsi édes. Olyan, amin őket rettenetes módszerekkel gyártottak, gólyamese gyártó nagyanyáink, méhükkel, örökké bajlódó nagyanyák, szegények, angyalgyártó kisiparosok. Mert bűnnek nem bűn, csak ama bizonyos eredendő, és Isten angyalkáit szaporítani, talán még erény is. Nem lettem angyalka hát, sivalkodván, szárnyatlanul, de meg szálltalanul is, úgy zuhantam, bukó repülésben, íves vinnyogással, a biztonság kínzon vakmerő erejével, mint egy berepülő pilóta. De nem sajnálok mást, csak a torsöprű szárnyat, melynek hasznát veheti az ember, ki meg akarja tisztítani e pókhálós századot. Nem lett belőlem angyalka, vavak, vavi, vavá, szelít, pendelyes, szőszi, vavi, vavá, ki ott lebeg a világ minden lebegő pallója fölött, hogy vízbe ne pottyanjon, senki szelít, szőszi, kicsi, édes, óvja őket a túl sok fagyitól. Elhallgatja előlük az angyalgyártás kis és nagyipari módszereit. Estente mesét mond arról, hogy a sárkánynak mind a hét feje tökkel ütött, és különben is a sárkány csak arra jó, hogy levágják neki mind a hét fejét, mert tudjátok, gyerekek, e világon csak a sárkány mulandó, elég ennyi tudnotok a mulandóságról. Sem angyalka, de lángpallósú kerúb se lettem, a láncszórót már a paradicsomban sem szerettem, pedig ott még mi kezdetleges vala nagyjából nem volt célja egyéb, mint a sarki rendőrnek pirosra állítani a lámpát. Nos hát, nem lettem sarki angyal, s az vesse rám az első követ, aki biztosan eltalál, mert meghalni nem szeretek, de ha muszáj, egyszer bőven elég. Nem lettem angyalka, ördögöcske inkább, vigyori, szélhámos, szemteren, kiszámíthatatlan, kaján, kanok, utálatos, békételen, békélhetetlen, B12-től hetetlen. Figyeljetek, kislányok, kisfiúk, mielőtt elaludnátok, elárulom nektek, hogy az a sárkány nem is olyan tökkel ütött, és azt se higgyétek, hogy meseország valami különös világ, dip-dap-dap-dá-ra-rám. Mindennapi dolgok történnek ott is, tegnap például Wecker színű strandfelhő húszott a paratetőn, s a verszi hercegérsek első szülött fia szinkofazoltron szült egy okker éjszakán, de mire megjöttek a mentők, elfogyt már a nehéz víz, és képzem is tesz WHO. Három órát álltam sorban kapcabetyár becsületért, és mire odaértem, elfogyott. Ezen kívül egy Washington milliomos 200 ezer dollárért megvette Ferenc Jóska Rézus faktorát, de egy gangster banda kilopta behőle a golyós csapágyakat. Hát nem egy bosszúság! Pedig én hittem a pápa csalhatatlanságában, míg ki nem derült, hogy folikulinnal üzérkedik. Alukáljatok, kislányok, kisfiúk. Nem történt semmi különös. Nincs semmi baj. Mindezt csak úgy mondtam, mert épp eszembe jutott. Bukórepülésben, a 20. század közepén. Mert nem lettem angyal, az ördög vinne el engem. Egyetlen tudományom az élve boncolás. Nézzétek ezt a ronda tetemet. Az enyém. Élő tetem, igen. Hagyjatok békét a logikámnak. Kecsesen megemelem koponyatetőm. Nézzétek ezt a kopasz agyvelőt. Hogy megkérgesedett. Pedig még csak pár millió éves. S hogy elkérgesedett. Mennyi mindent kibírt a nyavajás, mennyi mindent kibírt, ami nem vele történt.
Tudjátok-e, hogy e pár millió év alatt hányszor fordult elő, hogy minden becsületes embernek meg kellett volna őrülnie? Ne csodálkozzatok a primitív törzseken, melyek szentnek tartották az őrülteket. Hát nézzétek, e kérges, e becstelen agyvelőt, kislányok, kisfiúk, és okuljatok. És angyalkát, egyet se lássak köztetek. Angyalkát, szöszít, szelidet, gyolcs pendejű, tolsöprű szárnyú, sztaniolgóriásat, és hagyjuk a sárkány mesét, és nékem, aki nem lettem angyal, tolsöprű szárnyú, sztaniol, glóriás, gyolcspendelyes, herci, kicsi, édes, én nekem, aki bukórepülésben, íves sivalkodással, biztonság kínzon vakmerő erejével zuhantam ide, én nekem ne mondjátok, hogy szerest fele barátodat, mint te magadat! Csak ennyit mondjatok. Szerest fele barátodat hasba lőni, mint te magadat. Szerest fele barátodat gázkamrába küldeni, mint te magadat. Szerest fele barátodat villamos székbe ültetni, mint te magadat. Szerest fele barátodat arcul köpni, mint te magadat. Szeress fele barátodra atombombát dobni, mint te magadra. Szeress fele barátod húsán hízni, mint te magadén. Csak ennyit mondjatok, és akkor bizony mondom, hiszek néktek, én az ördögöcske, aki zuhantam, kényszerleszállást végeztem itt közöttetek, ezen a rögös, sziklás, gödrös, ismeretlen terepen, kényszerleszállást végeztem, és tudom, hogy bele fogok halni. Van egy jó barátom. Vízirigó az illető. Megtanított, hogyan kell rohangálni az árban. Kicsipegetni mohos kövek alól a mindennapit. Neki lám eszébe sem jutott, hogy lehetett volna angyalka, édes, mennyei dolgokban járatos. És megtaníthatott volna arra is például, hogy rövidebbre tördeljem-e sorokat, s akkor nem kellene alábirizgálnom oly sok mohos követ. Tudjátok, ha én ember volnék, ember, ki arra kényszerült, hogy a világtörténelem leghosszabb századában éljen, leghosszabb, pedig még háromnegyedeset telt el, ha ember volnék, mondom, szereznék egy talajgyalut, hogy kényelmes leszálló pályát készítsek eljövendő kényszerleszállóknak.